Az Adrien Feller és a Panaron márka története egészen az 1800-as évekig nyúlik vissza. Apai ükapámmal kezdődik, aki egy vakcina feltalálásáért megkapta az orvos előnevet, és a dédnagyanyámmal folytatódik, akinek gyógynövényes receptjei a családi szövet részévé váltak, ahogyan a nagyapám olajütő malma is örökségem fontos eleme. Anyám nővér volt, így a gyerekkorom jelentős részét egy orvosi rendelőben töltöttem. Itt lélegeztem magamba a gyógyítás művészetét. Az anyai nagyapám a legmeghatározóbb ember volt az életemben. Asztalos mesterként a fák illatát és textúráját írta a lelkembe, és azt a bölcsességet, hogy a természet, az élet és minden gyógyulás forrása. Az egész lénye az álhatatosságra, a fegyelmezettségre és a csendes jelenlétre nevelt. Az álom az nem vész kárba. Lehet, hogy generációkat ugrik át, de hogy ezt együtt csináltuk meg. Nagyon fiatalon találtam rá az utamra, és onnantól semmi kétség nem merült fel bennem. Tudtam, hogy merre haladjak. Szakmai tanulmányaimat Svédországban, Franciaországban és Angliában végeztem. Szépségterapeuta lettem, majd természetgyógyászatot, aromaterápiát és természetes parfümkészítést tanultam. Első szalonom Stockholmban nyílt, ezt követte később a budapesti. Az illóolajok ismerete óriási áttörést hozott az életemben. 1999-ben életre hívtuk férjemmel a Panaron márkát, és megnyitottuk a Panaron Aromaterapeuta Intézetet. Néhány évvel később megszületett az Adrien Feller kozmetikai márka, és vele együtt a Szépségterapeuta Akadémia. Újszerű volt a megközelítésem, mert a szépséget a testi-lelki egyensúlyból eredeztettem. A termékeimet is ezzel a szemlélettel alkottam meg. Olyan, mintha ez valamilyen felszínes történet lenne, miközben a szépségről beszélünk, és éreztem, hogy ennek van mélysége. És folyamatában értettem meg, éreztem meg, tapasztaltam meg, hogy az egészség a szépség. És hogy a szépítő termékeknek az egészséget kell szolgálniuk. Ez nem két különálló dolog, ez egy és ugyanaz. Sikerünk volt. Azóta is saját receptúrából, saját manufaktúránkban alkotjuk a termékeinket, immár 30 éve. Jászfényszarun és Budapesten 50 fős csapatommal közel 640 terméket hívunk életre nap-nap után. Az alapanyagainkat a világ minden részéről a legjobb minőségben szerezzük be. Nem ismerek kompromisszumot egy termék megalkotásánál. A receptúrák az első pillanattól kezdve olyan könnyedén formálódtak, mintha az emlékeimből hívtam volna elő őket. Talán olyan 28-30 éves voltam, amikor egyszerűen csak azt kezdtem el érezni, hogy ez bennem robog. Tehát, hogy a véremben van, hogy ez olyan nagyon egyszerű, hogy úgy formálódnak a receptúrák, ahogy egy festő egy vászonra fest, hogy olyan könnyedén jöttek a színek, itt pedig a gyógynövények jöttek a vászonra. Éreztem, hogy melyik gyógynövényt kell miután beletenni egy kompozícióba, és hogy a sorrend sem mindegy, hogy az illatok, ahogy komponálódtak, olyan természetes volt számomra, hogy úgy el tudom képzelni, hogy egy festőnek pont ilyen természetes, ahogy megfesti az eget, a földet, egy embert, vagy bárkit. És éreztem, hogy én emlékszem ezekre a receptekre, hogy ezek élővé és elevenné váltak bennem, hogy annyi szeretet volt az egész kompozícióban, mert nem csak a receptek jöttek, hanem az a rengeteg történet, amit a felmenőim megéltek, az a rengeteg tapasztalat. Szerintem ez mindannyiunk álma volt. A dédnagyanyám örökségéből született meg a Pannon Essence, mely az összes termékünk szíve, és ez a komponens adja termékeink exkluzív karakterét.
Az anyu az a szépségre tanított meg. Minden hónapban anyámmal eljöttünk a belvárosba, és mindig a párizsi passzázson sétáltunk át. Minden alkotásomnak személyes története van. Csodálatos pillanat, amikor új üzletet nyitunk, és személyesen tudok kapcsolódni az emberekkel. Hihetetlen időutazás volt, amikor megnyílt az üzletünk a Párizsi Udvarhotel Budapestben, mert láttam magam kislányként, anyám kezét fogva, a passzázson áthaladva, amikor azt mondom neki, én itthon vagyok. A harmónia az, ami az egészséget életre hívja. Hogy az egészség az fiatalkorban adott, és hogy arra vigyázni kell, és minden számít, az is, amit a bőrre kenünk. De hogy ez honnan jött, hogy kitől tanultam, ezt így nem tudom megmondani, inkább azt mondom, hogy ez talán eszenciálisan bennem, ez így összegződött. Minden nap egy dolog lebeg a szemem előtt. Alázattal fordulni a természet felé, és a legjobbat alkotni az embernek. Hogy a termékeimen keresztül enyhülést, szépséget és egyensúlyt vigyek a világba. Ez az Adrienne Feller márka eszenciája. Sokat gondolkoztam, hogy ha újra kezdeném, másképp csinálnám-e. De hogy nem. Ez úgy magától formálódott. Én nem akartam erre a pályára lépni. Inkább az, hogy a szívemre hallgattam végig. Ebben jó voltam, hogy a szívemre hallgassak. És hogy nem voltam letéríthető az utamról.